Annyeonghaseyo, hello, welcome! Ez itt Pokcsa csatornája. Elhoztam nektek a Vampacktől a 100-at, szóval, oh my god, alig várom Jay Changet látni újra. Istenem, én nagyon nagy rajongója vagyok Jay Changnek, remélem, hogy ti is azok vagytok. Egyszerűen imádom, nagyon tehetséges, és ráadásul ő is félig magyar, szóval Hungary, igen. Úgyhogy ne is szoporítsuk tovább a szót, nézzük meg a Vampackt-et. Egyszerűen perfect. Oh my god, it's amazing. Egyszerűen gyönyörű. Jay Changnek a hangja is, the voice, insane. Komolyan, csincsa. What okay. Én nagyon nagy rajongójuk vagyok, szóval I'm huge fan. In Hungary, szóval imádom őket, és annyira örülök, hogy a Boys Planetből így egyesült a banda. Szóval, hogy így összerakták őket a Boys Planetből, annyira örülök nekik, de komolyan. És Jay Chang annyira megérdemli őszintén, mert ő később a BDU-ba is debütált, szóval 2 helyen is debütált, és nagyon büszke vagyok, so proud rá. De komolyan. Nézzük tovább. Okay. Oh, so cute. Már most, my favorite song is the one. Hihetetlen. Insane. Jumbo, adjad neki! Azt hiszem. I love you, Jay. 사랑해요, Jay. I love you guys. 사랑해요, guys. Ó, ez a kéz mozdulat.
Yeah! Move, dance move. Oh my god. I hope sorry, I hope you guys in Hungary. Remélem jöttök Magyarországra. Reménykedek bennem, én elmegyek azért Budapestért. Vagyis elmegyek azért Budapestre, hogy lássalak titeket, szóval bocsánat, csak nagyon izgatott lett. Szóval köszönöm szépen, amúgy, ja igen, összességében nagyon tetszett a videó, és ez lesz a kedvenc dalom, my favorite song. Úgyhogy köszönöm szépen, srácok, hogy megnéztétek. Nyomjatok egy lájkot, hogyha tetszett tényleg, vagy hogyha tényleg One Pet rajongók vagytok, J-Chang rajongók, K-pop rajongók, akkor lájkoljátok ezt a videót, és írjátok meg nyugodtan komment szekcióba, hogyha akartok még tőlem hasonló reakció videókat. Bye, annyeong, sziasztok!